Szeretettel köszönti Önöket Amota Lóránt, a Speranza Reménység televízió Keresztút adásában. A MISSZIÓ megszervezett női misszió találkozó harmadik felvételét tekinthetik meg, melyben Dagmar Dorn, a hetednapi adventista egyház intereurópai divízió női osztályvezetője fogja bemutatni a divízió területein történő női találkozókat, tevékenységeket az adventista egyház keretén belül. A fordítást Ősz Ágota végzi el, majd ezt követően Bende Jutka, a marosvásárhelyi adventista ágyülekezet női misszióosztályvezetője fogja elmondani, megosztani tapasztalatait. Köszönjük a nagyszerű szervezést, programot Nedesán Anikó testvérnőnek, a Dél-Erdély egyházterület női misszióvezetőjének, és természetesen köszönjük a nagyszerű szervezést a mezőfelei adventista gyülekezetnek, Faragó Tímeának, aki helyi szinten női vezető, és ugyanakkor Jakó Johannának az énekszolgálatokat. Áldott estét és alkalmat kívánok mindannyiuk számára. Uram, az éltem, kezedbe tettem, nem félek többé, áldlak örökké. Kezedben hadd legyek, adjak csupán, áraszd rám lelkedet, pecséted nyomd rám, nekem ködös még, de te tudod rég, mi van előttem, mi lesz belőlem. Kezedben hadd legyek, adjak csupán, áraszd rám lelkedet, pecséted nyomd rám. Kegyelmed várom, Uram királyom, ígéd vezessen, fényben, sötétben, fényben, sötétben. Okay, I don't know now how I was introduced. Nem tudom, hogy hogyan mutattak be engem. Did I show some projects? Yes. Yeah. I just have a little story. Egy kis történetet szeretnék elmondani What I would like to put in the beginning. az elején. And I know you all know this story. Tudom, hogy mindnyájan tudjátok, ismeritek ezt. You know the story in Acts chapter 9. Mindnyájan ismerjük apostolok cselekedetek 9. fejezetében a történetet. Verse 36 to 42. It's the story about Tabitha. Tábitának a története. We know all this. Mindnyájan ismerjük ezt. Tabitha has been very busy in the church, working for the needy ones. Tábita nagyon szorgos volt, és a szükségben levőkért dolgozott. And then it happens, a great loss for the church. Bekövetkezik a nagy tragédia, a veszteség. She died. Meghalt Tábita. And then they called to Peter Hívják Pétert, in a desperation. teljesen kétségbe vannak esve. And he comes and goes there to the ladies. Elmegy Péter az asszonyokhoz, And they show him all what Tabitha has done. és megmutatják neki mindazt, amit Tábita készített saját kezüleg. And then what does he do? És mit csinál Péter? He prays Imádkozik, and she comes back to life. és Tábita újra életre kell. I was thinking about why was Tabitha resurrected? Gondolkodtam ezen, vajon miért támasztotta fel Péter Tábitát?
You know, this was the first resurrection after Jesus was resurrected. Ez volt az első feltámadás Jézus feltámadása után. And why was Tabitha resurrected? She was a woman. Miért volt Tábita feltámasztva? Azért, mert nő volt? We read a chapter before that Stephen, the first major evangelist, was killed. He was stoned. Az előző fejezetben megtudhattuk, hogy István volt az első mártír. Why wouldn't he be resurrected? Vajon miért nem Istvánt támasztotta fel az Úr? Why not Jacob, who was beheaded in the prison? Vajon miért nem Jákobot, akit lefejeztek a börtönben? None of them. Egyik se ezek közül. It was Tabitha. Tábita volt. And I wonder why God did this. Miért cselekedett így az Úr? I think for that time, where the church was at that point, it was important. The work what Tabitha had done was important. Úgy gondolom, hogy abban az időben az egyháznak nagyon lényeges volt az, amit Tábita tett. It doesn't mean that evangelization is not important. Nem azt jelenti, hogy az evangelizáció nem fontos. But I see here God's guidance. He wanted the church grow, and he found this would be a good way. Tisztán látom azt, hogy az Úr azt akarta, hogy az egyház fejlődjön, és egy módját ebben látta a fejlődésben, hogy Tábita tovább éljen. Tabitha, she saw the needs of the suffering ones, of the poor ones. Tábita látta a körülötte levők szükségleteit. And she was acting accordingly. És tett értük. So don't ever feel you are too small. Sose gondoljátok azt, hogy túl kicsi vagyok. Or your work is not needed. Vagy hogy az én munkám nem szükséges az egyházban. God sees it differently. Az Úr másképp gondol ezekről. So what does it mean for us women today? Mit jelent ez ma számunkra, nőknek? We are called to share the love and the hope what we have in our own unique way. Az Úr elhívott minket, hogy reményt, szeretetet terjesszünk a mi magunk módján. And I think it was already nicely demonstrated this noon for lunch. Ezt láthattuk már most, ebédkor. Nagyon szépen bemutatták itt a testvérnők ezt a szeretetet. All this female touch with the flowers, with the nice decoration, with the food. I mean, this is female. A női lét pecsétje érződik mindenen, a virágok, a tálalás, az ebéd felszolgálása. So I think women's ministry is something to support, to encourage, to challenge Adventist or Christian women on their journey as disciples of Jesus. Tehát azt gondolom, hogy a női misszió azt a célt szolgálja, hogy segítse, bátorítsa a nőket körülöttünk. Women's ministry is a place where the needs of women in the church are addressed. Ez a női szolgálatok missziója egy olyan hely, ahol szükség van a női tettekre. And the needs, they might be spiritual, emotional, physical or social. A nők szükségletei több irányúak, lehetnek érzelmi, fizikai vagy anyagi szükségletek. Ezeket a szükségleteknek az elejébe megyünk a mi szolgálatunk által. Women's ministry recognizes that women must have many gifts of the Spirit. A női missziók szolgálata felismeri azt, hogy a nőknek sokféle ajándéka van, sokféle lelki ajándékot kaptunk. And women's ministry also is here to help women to discover their special gifts. A női misszió szolgálata itt van, hogy felfedeztesse velünk ajándékainkat. Also, women's ministry is for supporting women who have been hurt. Ugyanakkor ez a szolgálat segíti azokat a nőket is, akik bántalmazottak, vagy akik szenvedésen mentek keresztül. Whatever they are suffering of. Akármitől szenvedjenek, bármitől szenvedjenek is. Loneliness, Magány, obstacles, akadályok, abuse, bántalmazás, divorce, vállás, whatever it is. akármi legyen az. And women's ministry is a forum that helps to address the issues and problems that affect women. A női szolgálatok missziója egy fórum, ahol ezekkel a kérésekkel előjöhetünk, és ahol
segítenek nekünk. And I think we as women, we have also a responsibility for the younger ones Nekünk, nőknek felelősségünk van a fiatalabbak számára. to mentor, Mentorálni kell őket. to be mentors for the young ones. And where is it not better than in a church? Istápolni kell a fiatalabbakat. És hol lehetne ezt legjobban tenni, mint a gyülekezetben? To look for the young ones, ask them how they are doing, what they are doing, and be interested in what they are doing. Érdekeljen minket a fiatalság. Kérdezzük meg, hogy vannak, mit éreznek. And also that we as women help them to find a relationship with God. Segítsünk a többieknek, hogy találják meg a kapcsolatot Istennel. And be role models to them. Legyünk példák mindannyiunk számára és a többiek számára. For me, this is just a very short wrapping up about women's ministry. Ez egy nagyon-nagyon vázlatos összefoglalása a női missziók szolgálatának. And I would like to show you a few slides what is happening in the other countries which belong to the Inter-European Division. Pár szlájdot nézzünk meg arról, hogy különböző országokban hogyan is működik ez az ügyosztály. You see here now which countries are belonging to the Inter-European Division, and you see you also on the far right side. Itt vannak az országok, amelyek az inter-európai divízióhoz tartoznak, és mi is ott vagyunk, ha jól megnézzük. And for us, women's ministry is not only inside but also outside the church, both balanced. A női misszió szolgálata nem csak egyházon belül tevékenykedik, hanem egyházon kívül is. Because if we reach women, we can reach the whole family. Ha eljutunk a nőkhöz, akkor az egész családhoz eljutottunk. This is a picture with some of the leaders in the different countries of the division. Ez egy kép, amelyik mutatja a különböző vezetőket, különböző országokban, a női misszió szolgálata vezetőit. So last year we had an advisory where all the leaders came, the ones who were able to. Tavaly volt egy ilyen tanácsülésünk, ahol eljöttek ezek a vezetők. We met in Collage to see what are the challenges in the countries and how can we support each other. Kolonsban találkoztunk, hogy meglássuk, mik azok a kihívások, amikkel küzdenek különböző országokban ezek a szolgálatok és ezek a vezetők. Most of the leaders are volunteers, as it is with women, mostly they work voluntarily. Legtöbb vezető önkéntes. But for all of them it is important. De mindenkinek személyes ügye ez a munka. We had one day, we were an afternoon in Geneva and looked a little bit around in Geneva, the city of the Reformators. Genfben egyik délután szétnéztünk a reformátorok városában. And also listened to historical stories about women on the side of reformators. És meghallgattunk pár történetet olyan nőkről, akik a reformátorok mellett éltek és segítették őket. How they led their lives with the difficulties and challenges, but wanted to work for the Lord. Milyen életük volt ezek a nőknek, amikor dolgoztak az Úrért, és milyen nehézségekkel küzdöttek meg. There's a project in Austria. Ausztriában is van egy projektünk. This is caring for single women. Egyedülálló nőket céloz meg. They met last year the first time. They came together for a weekend to encourage each other to look what are the challenges. I don't know if you have them so many here, but when you look around, singles are getting more and more. Tavaly összegyűltünk és megbeszéltük, hogy mik a kihívásai az egyedülálló nőknek. Nem tudom, hogy itt van-e sok, de így a világon mind több és több. So they care for the single ones and had their second meeting even this year already. Már a második találkozást is megtartottuk az idén, és foglalkozunk az egyedülálló nőkkel is. Also in Austria, they created another weekend once per year. It's called 2-in-1. Egy másik hétvége, amit úgy hívnak, hogy 2-in-1, 2 az egyben, ugyancsak Ausztriában. A source of strength. Erőnek a forrása.
These are all women who have a non-Christian or non-Adventist spouse. Ezek olyan nők, akiknek a férjük nem adventista, vagy nem is keresztény. It's increasing, the number. Növekedik ezeknek a száma. And this is also a weekend where they can exchange thoughts and can encourage each other and have a special Sabbath together. Egy olyan hétvége, egy olyan különleges szombat, amikor bátoríthatjuk egymást, és együtt tölthetjük ezt az időt. Let's go to Bulgaria. Bulgáriába megyünk most. Bulgaria has also once a year a meeting, a women's ministry weekend where they invite women from all over. Évente egy ilyen találkozás van, ahol a női missziószolgálata mindenfelől a nőket összegyűjti. They invite a certain speaker, Egy beszélőt is meghívtunk, have different workshops. különböző szemináriumok voltak. And here I thought it's very meaningful. The president of the union on the picture. Nagyon jelentőségteljes, hogy ott van a képen az unió elnök is. He's praying for the team, for the women's ministry team there. Ő imádkozik a csapatért, a női szolgálatok csapatáért. And is dedicating the team for the mission. Ez a csapat oda szenteli az életét a misszióra. They had another good idea in Bulgaria. Egy másik projekt Bulgáriában, They called for a fashion boutique. Fashion Boutique a neve. So everyone has in the closet some used second-hand clothes. Mindenkinek van olyan ruhája, amit már használt. Sometimes we gain weight, it fits not anymore, or we lose weight, it doesn't fit anymore, but it's still in the closet. Sokszor fogyunk vagy hízunk, és már nem jól ránk a ruha, de még mindig ott van a szekrényben. So they organized a day on a Sunday, and they rearranged a nice, a room where they put this like in a boutique. Megszerveztünk egy vasárnapot, ahol ezeket a ruhákat gyűjtöttük And össze. decorated it nicely. Persze szépen kidíszítve, egy butikszerű. So people would helyen. come and buy. Az emberek jöttek és vásárolhattak onnan. So maybe we think, okay, is it worthwhile to give my used clothes there? Gondolhatjuk, hogy vajon megérte, hogy odaadtam a használt ruhámat? But it's a way to reach out. Others can come in and can have a look. Maybe you have a cup of tea there. That's their way of reaching out. De egy missziós lehetőség. Jönnek az emberek, teázhatunk is velük. Egy mód, hogy felvegyük velük a kapcsolatot. And this was also good for the young ones. They helped decorating, they helped setting the things up, the girls, and had fun to present it. A fiatal lányoknak is nagyon élvezetes volt az alkalom, nagyon élvezték, ahogy díszítettek, ahogy helyrehozták a butikot, ahogy kitervezték, megvalósították. Spain, Spanyolországban egy másik projekt. they have created another project. It's called Caring Platform, somehow like this. Ennek is van egy neve, ott írja spanyolul, platforma, de ez egy olyan platform, ahol gondoskodunk másokról. Gondoskodási platform szó szerint. It's a group, you see these 5 women. They are a doctor, a social worker, a psychologist, a teacher, and one is responsible for equality. Ott van 5 nő ebben a csapatban, az egyik orvos, másik pszichológus, másik tanár, másik szociális munkás, és még az 5. is hasonló területen dolgozik. They go from churches to churches and provide holistic training, training for holistic health. Gyülekezetről gyülekezetre járnak, és az egészséges életmódot mutatják be. For example, they give information about labor, about health, about rights for women in that community, in that country. Ilyen téren is foglalkoznak az emberekkel, hogy jogok, munka lehetőségek, társadalmi jólét. Sorry for interrupting. Because often women are caregivers not only for the children, but also for the aging parents. Sokszor a nők nem csak a gyerekekre vigyáznak, hanem az idős szülőkre is. And sometimes you don't know what rights are here, what can you take, for helping your parents to care for, so they help the women that they can know what to do.
Sokszor nem tudják, mik a jogaik, milyen pénzügyi forrásokhoz folyamodhatnak, úgyhogy ez a csapat segíti a nőket ebben. So they meet in the churches, present the part, have some lunch together, and encourage each other. Szerveztünk közös ebédet is, ahol beszélgethettünk és bátoríthattuk egymást. Because this is also something, when the women are strengthened, the family can be happy. Nagyon lényeges, amikor a nők meg vannak erősítve, akkor az egész család boldog. In France, Franciaországban. there's also, this is now the southern part of France, they had also a special women's ministry weekend, because these events are often the first step for non-Adventists to come. Franciaország déli részén egy újabb esemény, ahová hívtunk nőket, a női misszió szolgálata szervezte, és sok nem adventista nő is itt volt az eseményen. They go easier maybe there because a friend takes them with them instead of coming to a church. Lehet könnyebben eljönnek egy ilyen eseményre, amikor egy barát hívja őket, mint hogy a gyülekezetbe az Isten tiszteletet látogassák. So you see more guests or non-Christian people there coming instead of in a church. Ilyen eseményeken több vendéget látunk, mint rendesen Isten tiszteleteken szombatonként. The same also in Brussels, in Belgium. Brüsszelben is ugyanez a szituáció. They have a very diverse church life from many different countries because of Brussels and European Parliament. Egy amalgám a brüsszeli gyülekezet, az EU-s parlament miatt is sokféle náció ott van a gyülekezetben. So it's also good to have meetings to get to know each other and have the different cultures together. Nagyon jó ilyen találkozásokat szervezni, amikor a különböző kultúrák is érinthetik egymást, és megismerhetjük egymást jobban. Something which was published in the last years was a book called Enough. Egy könyvet adtunk ki tavaly, aminek az a címe, hogy Enough, vagyis elég. I think you probably don't have this problem. Lehet, hogy itt nincs ilyen smire szükség, vagy ilyen probléma. You feel self-confident, you don't have problems with the self-esteem, do you? Lehet, hogy ti magabiztosak vagytok, és semmi kétel, semmi felől. I think all women have this problem. De mindenkinek Let's be van. honest. Legyünk. And I think this book is really very helpful from the Christian point of view. We are enough because God loves us and He says you are enough. Azért vagyunk elegendőek, mert Isten szeret minket, és ő mondja, elég vagy, elégséges vagy, jó vagy. And so far we could have it translated in several languages. You see it's in Romanian, in German, in Spanish, in English and in Bulgarian. Több nyelvre is le van fordítva ez a könyv, románul is ott van az a neve, hogy az a címe, hogy Destul. So whoever wants to have it in Hungarian, go to Lily and she might find somebody who will translate it into Hungarian. Igen, ha szeretnétek, hogy meglegyen magyarul is, csak menjetek Lilyhez, és ő megkér valakit, hogy fordítsa le magyarra. Because this is also a nice gift. If you have a friend, a colleague who is suffering of it, just give it away. It's a Christian perspective. It's an Adventist author. She's very good in that. Adventista szerző. Nagyon jó ajándék ez a könyv. Lehet nagyon jó ajándék. Italy had also a big meeting last year. Olaszország, ott is volt egy nagy találkozás tavaly. Actually, that topic was regenerated by the Spirit, the topic. Az üzenet az volt, hogy a Szentlélek minket felújít, újra megerősít. And at that time we had the associate director of the General Conference with us. By that time it was Nilde Itten, who was also in Romania last September in Stupin. But I don't know, maybe you were not there. A generálkonferenciától is volt velünk valaki, ugyanaz a valaki, aki tavaly itt volt Stupinban is. Italy also is very much involved in the project End It Now. Egy másik projekt Olaszországban, az a neve, hogy End It Now. You know the project, I think you also are often, the Sabbath you have the sermon and you also are
fighting against violence. It's a bit strange to say fighting against, but have it, to proclaim you are against violence. Ez azt célozza meg, hogy mi a bántalmazás ellen vagyunk. End it now azt jelenti, fejezd be most. Here you see, unfortunately, even in our church, we have violence, and I think it's important that we address it. And last year, in September, in Stupin, we had Lily organized it, that we had the launch of End It Now, and we had workshops, and there you see also your president standing in front of the poster saying no to violence. Sajnos egyházunkban is van ilyen erőszak, vagy bántalmazás. És tavaly Stupinban, vagy Bukarestben is rendeztünk ilyen célú találkozást, és látjuk ott a képen, ott van a mi elnökünk is, Nyácu testvér. We also have some booklets, and I've wanted to put the Romanian version here, that's what I forgot now. It says, it's called The Dynamic of Domestic Violence. It gives us a bit of an overview, but also some helps how to deal with people who are suffering of violence. Családon belüli bántalmazás dinamikája, ez a címe a könyvnek, amelyik újból a bántalmazásról szól, és ami ugyancsak a női missziószolgálaton belül jelenik meg. And how to be aware of and help them to go to the professional specialists. Segít ez a könyvecske abban, hogy hogyan járuljunk szakemberekhez, amikor ilyen problémákkal küzdünk. This is a project in Switzerland. Svájci program következik. 2 years ago we realized the young people, unfortunately, they are kind of fading away. Észrevettük, hogy a fiatalok úgy lankadnak, úgy tűnnek el, úgy. There is something missing, or they feel like the church, they are kind of fading. Úgy érezzük, hogy veszítjük el őket. Hogy. So we thought we would have to have a project for young women between 20 and 30. Úgy gondoltuk, hogy szükség van egy projektre a 20 és 30 év közötti nőknek. We had them together on a weekend. Egy hétvégét töltöttünk együtt. And we had also topics, we had few speakers, and we had the topics like self-esteem. És voltak meghívottak beszélők. How is my value defined? Ilyen topikok voltak, ilyen kérdések, hogy például hogyan azonosítom be magamat, hogyan tudom, hogy értékes vagyok, vagy nem. Etc. And by the way, we also had then some fun moments. In the evening, we did some beauty treatments and had some game time, just being joyful and happy together. Este társasjátékok is voltak, meg mindenféle, még kozmetikai tanácsadás is. Például, vagy maga a kezelés is, mert ott látjuk a képen az uborkát a szemeken. And last year was the next topic. It was very hot topic about sexuality. A nemiségről is volt egy előadás, vagy egy témakör, ez is volt. A szexualitás. Because I think if we don't take care of this topic, they go into the wrong direction. Úgy gondolom, ha nem foglalkozunk ezzel is, akkor lehet, hogy rossz irányba mennek a fiatalok. And that's why it's important that we women take care of the girls and also talk about sexuality. Kell vigyázzunk a lányainkra, és kell beszéljünk nekik a szexualitásról is. I'm thankful for what you told us just before about the attachment theory and everything, because I'm a midwife. And I know right from the beginning how the bonding starts. And if you don't start, then it's very difficult. So for me, it's something, the bonding, the way of how to deal with sexuality, etc., it's something really important. And we often have a bit of a false shame.
Örülök annak, amit Zsóka tartott a szemináriumnak a kötődés elméletről, mert én magam bábasszony vagyok, hogy szülésznő, és tudom, hogy első pillanatoktól már ez a kapcsolat anya és gyerek között megszületik. Here you see a picture of the French-speaking part of Switzerland. They also had a meeting together with the title From Anxiety to Joy. Svájcban a francia nyelvűeket is összegyűjtöttük egy találkozásra, és ennek is volt egy topikja, ami azt mondja, hogy eljutunk a boldogságig, vagyis a félelmektől a boldogságig. This one is in Portugal. Portugal is right now conducting leadership trainings. Portugáliában van a következő projekt, ahol vezetőket képzünk. Maybe you know from some time before there is a program from the General Conference for Women about leadership training in 3 different levels. Lehet, hogy már tudjátok, hogy a generálkonferencia szintjén van ilyen program a nőknek, hogy vezetőképzés. There are topics like the women in the Bible, Ilyen témák vannak, hogy a nők a Bibliában, history and philosophy of women's ministry, a női misszió története és filozófiája, communication training, kommunikációs gyakorlatok, conflict management, konfliktuskezelés and so on. és más ilyen témák. Also, how to care for newly baptized members, Hogyan viselkedjünk az újonnan megkeresztelt tagokkal, or also how to retain former members. vagy hogyan tartsuk vissza a régebbi So tagokat az egyházba. last year was the first level, now this year in June will be the second, and next year the third. So after 3 levels, they have completed the leadership training. Ez a vezetőképző 3 szintű, tavaly volt az 1-es szint, az idén a 2. szint, jövőre lesz a 3. szint. And this can be adapted to the different countries. Ezt a projektet is különböző országokra le lehet képezni, lehet adaptálni. In Germany, the German-speaking countries, they have reorganized this leadership training. Németországban a német ajkúak újra szervezték ezt a vezetőképzést, And have adapted it to their situation. alkalmazták a saját szituációkra. There is also included like small group ministry, prayer groups, how to lead Bible studies, how to prepare for a devotional, etc. Olyasmikről is szó esik, hogy kiscsoportos tevékenységek, vagy hogyan vezessünk bibliatanulmányokat, többféle irányú ez a vezetőképzés. And here you see the first group is receiving, the first ones who have done all the 3 levels, they have received their certificates. A képen látjuk, ahogy megkapják az igazolványokat, az igazolást, hogy befejezték az első szintet, az első csoport. Another project is the craft project in Germany. Kézműves projektünk is van. And I know you have done it too, because I got once from Aniko a heart-shaped pillow. Tudom, hogy itt is van ilyesmi, mert Anikótól kaptam egy szív alakú párnát. The heart-shaped pillows for women who have had or who are suffering of breast cancer. This is a program, a group of in different churches. They have groups where they sew these heart-shaped pillows, or they have other projects to give it away in the hospital for the breast cancer patients. Különböző projektek vannak, például ezek a szív alakú párnák, amelyeket odaajándékoznak a kórházakban a mellrákos nőknek. And if you ask me now how many women have been baptized because of that, I don't know. Ha kérdezitek, vajon hány nő keresztelkedett meg ilyen projekt alapján, azt mondom, hogy nem tudom. Because this is not the goal first. Nem ez az elsődleges cél. It's caring. It's sharing. A gondoskodás az elsődleges cél. It's giving something, you're showing your empathy. Mutassunk empátiát. And I think this is the most important. Úgy gondolom, ez a leglényegesebb.
In the division, if you receive our newsletter, I don't know, the ones who speak English, they can apply for the newsletter. We have once, twice a month a newsletter. Körlevelünk is van, amit a divízió küld, angolul van, igaz, nem tudom hányan kapnak itt ilyen körlevelet. And in March, there is Women's History Month, always, every year, month, in March. Minden március a női szolgálatok történetének hónapja. And there we present stories of Adventist women in the past. És bemutat különböző nőket, adventista nőket a múltból. What they did, and this is so encouraging, amazing. It's not only Ellen White, there were many more who have been missionaries or who have helped the church to grow. Annyira bátorító és csodálatos történetek olyan nőkről, nem csak Ellen White-ról, hanem más nők is, akik segítették az egyházat és hozzájárultak a növekedéséhez. And for me, I like stories like this. I don't know what about you. Személy szerint nagyon szeretem az ilyen történeteket. Because this is so encouraging to see what they did and what they gave up even for God when they left the country, the family, etc. Nagyon bátorító ezeket hallani, hogy mit tettek ezek a nők, és mit hagytak fel, mit hagytak ott, amikor például országokat hagytak ott, hogy végezzék az Úr szolgálatát. From the division, I was also invited for the Pulse Meet, the young people event this year. A divízió meghívott engem egy másik eseményre, amelyik a fiatalokkal foglalkozott. And I was asked to present the End It Now and have a booth there. Volt egy ilyen nap, hogy End It Now, ami a bántalmazásról szólt. Then there was another event this year. This was done by the Ministerial Association together with Women's Ministry. We had the second conference with female leaders of departments or churches. Egy másik esemény, amit együtt szerveztünk a Lelkészi Egyesülettel. That was in Italy, and we had also speakers from the General Conference, from our division, and it was a very blessed meeting. Olaszországban volt az esemény, nagyon szép volt, és voltak itt is beszélők a generálkonferenciától is, és a divíziótól is. This is just a short extract of what women's ministry in the division or in the countries are doing. Ez csak nagy vonalakban az, hogy mit is teszünk mi a divíziónál, a női misszión belül. And I think this text in 1 Corinthians 14 verse 12 is something for all of us. In the same way, since you are eager to have spiritual gifts, try to excel in them so that you help the church grow. Azt mondja Pál a korintusiaknak, hogy ahogy kaptátok a lelki ajándékokat, úgy segítsetek ezekkel a gyülekezet növekedésében. So we all have our gifts. Mindannyiunknak vannak lelki ajándékaink. And if they are still so small, what you think about yourself, it's not too small for God. Lehet azt gondolod, hogy túl kicsi vagyok Istennek, de Isten szemében nem vagy kicsi. Here I have put in the modern times, women's ministry is also online on digital social media. Online is jelen vagyunk. There are some of the different countries, their websites or Facebook pages. Vannak különböző Facebook oldalaink. Or Instagram. Vagy Instagram oldalaink. So if anybody is here follower of Instagram, we have EOD Women on Instagram. Maybe the younger ones. Úgyhogy bekövettek minket. For me, this is the motto of our of this period of the General Conference. I will go. Elmegyek. Ez volt a mottoja a generálkonferenciának. And we added from women's ministry to reach my world. Hozzátettük mi nők azt, hogy I will go to reach my world, elmegyek, hogy elérjek sok emberhez. So the world we women are in. El kell érjük a világot, azt a világot, amiben élünk. We will go to Elmegyünk-e? reach our world. Elmegyünk-e? Will you join? Csatlakozol-e? Thank you for what you are already doing. Köszönöm azt, amit már tesztek. May God bless you. Isten áldjon titeket.
Porba hullva mondok hálát, áldom azt, ki megmentett. Betöltötte szívem vágyát, eltörölte bűnömet. Aki boldog akar lenni, béküljön meg Istennel. Az, mit ő kér, csupán annyi, higgyen bűnét hagyja el. Nincs is másban üdvösségem, csak is Jézus Krisztusban. Máshol nincs is, hol keressem, érdeme csak neki van. Golgotán kiontott vére, megbocsátást csördetesz. Hittel nézek keresztjére, üdvre nyíló kapu ez. Golgota győzelemnek dicső helye örökkön. Bűneimért ott szegezték, keresztfára megmentőm. Ezért szívem áldott fénye, Krisztus a megfeszített. Tudom, ezt ő azért tűrte, mert vér nélkül szeretett. Porba hullva mondok hálát, áldom azt, ki megmentett. Betöltötte szívem vágyát, eltörölte bűnömet. Aki boldog akar lenni, béküljön meg Istennel. Az, mit ő kér, csupán annyi, higgyen bűnét hagyja el. Szeretettel köszöntelek, drága testvéreim! Köszöntöm a barátnőimet, akik itt vagytok, és először is azt akarnám nektek elmondani, hogy amit én itt mondani szeretnék nektek, tanácsolni, ne vegyétek úgy, hogy én magamat akarom felmagasztalni, vagy valótlanságokat akarok mondani, hogy titeket nagyon meglepjelek, hanem próbálok arról beszámolni, erre kért fel Anikó, hogy miben áll a mi tevékenységünk, miket csinálunk az ágygyülekezetben. Bende Jutka a nevem, ha ki nem ismer. Sármáson születtem, Keresztúron lakom, és az ágygyülekezetbe járok Marosvásárhelyen. Hát az úgy kezdődött, hogy... De mindenek előtt olvassunk fel egy Biblia szöveget. Nem leszek hosszú, Anikó. Ki tudnátok vetíteni nekem a Prédikátorok könyve 11. rész első 2 versét? Nem hoztam a másik szemüvegemet, és nem látok olvasni. Oda hátra vetíti? Igen. Igen. Ja, ott is lesz, jó. Vesd a te kenyeredet a víz színére, mert sok nap múlva megtalálod azt. A második szöveget is kérném. Mikor adj részt 7-nek vagy 8-nak is, mert nem tudod, micsoda veszedelem következik a földre. Tehát én akkor, amikor elindultam ezt a munkát végezni, én mindent bevetettem a vízbe. És nem azért, hogy valamikor az Úr visszaadja, hanem azért, mert úgy éreztem, hogy arra hívott el a Jóisten, hogy mindent, amit tőlem telhető, odaadjak. És ez körülbelül
elmúlt már február 9-én 22 éve, amikor én elindultam egy úton. Először egy szegény konyhát állítottunk fel az ágygyülekezetben, de elmondom nektek azt, hogy ne várjátok, hogy a gyülekezet segítsen, mert engem sem segített, adott helyiséget, ahol dolgozzunk, de felszerelések, amiket vásároltunk, minden önkéntes adomány volt. Se nem gyűjtöttünk a gyülekezetbe, hogy van egy bizonyos célunk, hanem elindultunk így. Hát ameddig nem jött el a pandémia, a Covid, addig folyt ez a konyha megállás nélkül. Tehát 2002-től egészen 20 márciusig, ameddig nem zárták be a gyülekezeteket. Megszakítás nélkül. 3-szor vittünk 2 napra, tehát hétfőn, szerdán, pénteken főztünk. Azok, akik segítettek, 2-3 testvérnő önkéntesen a gyülekezetből. Én magam voltam a beszerző, én készítettem el a menüt. Körülbelül 25-30 családnak vittünk ennivalót ezekben az években. A rászorulóknak, akikről tudtunk, ha például egy testvérnőnek volt egy szomszédja, aki tudtunk, hogy nagyon szegény sorsban van, behozta az ügyet hozzám, és eldöntöttük, hogy ezt végezzük. Sajnos alább hagyott a segítőkészség olyan értelemben, hogy a konyhára már besegítettek Keresztúrról is, és pont itt van Márta, itt van Matild, itt van Zsóka, akik besegítette. Ja, Matild, te is voltál, de Márta jött minden héten. Itt van a másik Zsóka a sarokba, végig kitartott mellettem. Nagyon szép munka volt. Én nem tudom, hogy honnan volt pénzünk. Igaz, én dolgoztam, a fizetésem nagy volt. Testvérek, ott inkább az idősebb testvérnők hoztak 100 lejt, 150 lejt, kevés ajándék volt az. Volt egy testvérünk, aki adott minden hónapban egy bizonyos összeget, és azután bejött egy másik család, aki mai napig nagyon segít engem. Ha ők nem lennének, ezt a munkát nem tudnám végezni. A járvány alatt megszakadt a kapcsolat, de voltak idős testvérek a gyülekezetben, 65 éven felüliek, akik nem mehettek ki. Voltak ismerőseink, akik nem mehettek ki. Volt egy vendéglő, akivel én megbeszéltem, és kivitték, a catering szolgálat kivitte az ételt ugyanúgy minden második nap 2 napra, és mi fizettük. Nemrég belenéztem a füzetemben, megvannak a feljegyzéseim. Volt olyan hét, amikor még 150 porció ételt is kiszállítottunk, az pénzbe került. De én nem tudom, hogy honnan volt pénzünk. A pénz mindig, soha nem volt úgy, hogy ne legyen. Ha nem volt, ott volt az én pénztárcámban. Így ment ez a munka. Azután következett, gondoltam magamba, hogy hát ez nem maradhat így. Én nem csak élelmezni kell a testvéreket. És akkor Anikótól kaptam egy lapot, amit a Generál Konferencia adott ki 2017-ben vagy 2018-ban, Heather testvérnőtől ilyen munkamódszereket írt le az a könyv, nagyon jó. Most is sokszor belenézek, és tanulok abból a könyvből. És ott volt egy ilyen cím, hogy barát a barátnak. Ez nagyon megfogott engem, hogy én olyan helyen dolgoztam, hogy nagyon sok barátnőm volt, és barátom, üzlettársak, akikkel kapcsolatba kerültem. Én próbáltam, és tudták, hogy adventista vagyok, mondtam, amit tudtam, de éreztem, hogy nem elég az. És így Anikóval tanácskozva elterveztük, hogy indítunk egy ilyen barát a barátnak. És a barát a nagybetűs barát, aki mindannyiunknak barátunk. És így kezdtük a keddesti találkozókat. Mindaddig ment ez a találkozó, amíg ugye
a Covid leállított akkor is, most újra kezdtük, a tavalyra újra kezdtük, és találkozunk. Úgy, ahogy a testvérnő is mondta, nem az a lényeg, hogy valakiket megnyerjünk. Nem a mi dolgunk az. A mi dolgunk az, hogy elmondjuk azt, amit tudunk, amit nem szabad, hogy elhallgassunk. Az, hogy szeret a Jóisten, hogy milyen az életünk, mit teszünk, miből szeretnénk mi magunk is megváltozni, nem csak ők. És nem az a lényeg, hogy mi megtérítsük őket. Mert lehet vannak olyanok közöttük, vagy közülünk, és akik azt gondolják, hát hányan keresztelkedtek meg. Nem ez a lényeg. Mi hintsük a magot, és bízzuk az Úrra és az ő szent lelkére a betakarítást. Tovább folytatjuk a tevékenységet is a szegények megsegítésével. Körülbelül 10 család van a gyülekezetben, nagy gyülekezet vagyunk, és vannak nagyon rászorulók, akiknek már azutától, nagyon régtől, nem tudom, azt nem jegyeztem fel, hogy minden hónapban kapnak egy élelmiszercsomagot, de azon kívül sok helyre visszük. Van a Gyálolúj utca, ha elmennétek egyszerre a Gyálolúj utcába, meglátnátok, hogy hány szegény ember van, milyen sorsú ember, és sok más helyen, Keresztúron osztunk csomagokat. Rendszeresen 38 családról minden hónapban 38 család, ahova kimegy a csomag minden hónapban. A múlt héten kedden reggel délelőtt, mert délután volt találkozónk, és hétfőn végeztük ezt, és a férjem nélkül nem tudnám ezt csinálni. Az én drága férjem mindenbe segít. És ő is olyan beállítottságú, mint én, és tudjuk együtt végezni ezt a munkát. Tudjátok, mennyit? Több mint fél tonna élelmiszert vittünk ki 2 nap alatt. Na, ezek lehet, hogy úgy számítsátok, hogy ez nagy dolog, de nekünk ez egy ilyen megszokott valami. Ezen kívül bejönnek olyanok, hogy hallunk valakikről, hogy nagyon szegény sorsban vannak. És akkor hozzám jönnek, habár mondjuk vannak tehetős családok ott Keresztúron is, akik vihetnének, de behozzák hozzám, hogy van egy munkatársa, vagy egy másik, egy idegen valaki, akinek kellene segíteni, és küldünk oda is csomagot. Nagyon sok tapasztalatunk van, minden áldott szent nap. Hát egyet elmondok nektek, és most már ígérem, hogy befejezem, közben kiszáradt a szám. Hát a múlt héten, csak egyet mondok el, kedden reggel vittük a csomagokat, 2 nyomortanya, ha elmondom, hogy hol van Vásárhelyek, tudjátok, hogy hol van a Dózsa György utca sarkán. Az egyik ilyen nyomortelepen laknak, van 8 család, és a másikban 6 az udvaron. Ha kinyitjátok a külső nagy plé, be a kapu, de ha kinyitod és meglátod, hogy mi van ott, akkor elsírod magad. Na, oda mentünk, előttük van szembe velük a Leko hátam mögött, ha tudjátok, hogy hol van a Leko. Köszönöm, Tímea. Egy nagyobb parkoló van, oda parkoltunk le, és ki szoknak oda jönni a csomagokért. Letettük a csomagokat az autó mellé, közben a főúton megy el egy duba, és integet a sofőr, az autóvezető, ismertük, egy régi kliensünk, ismertük, és félrehúzott. Tehát félrehúzott, és oda bejött hozzánk, pedig nagyon nagy volt a forgalom. Mit csinálunk? Mondjuk, hogy itt vagyunk, várjuk, hogy jöjjenek a csomagokért, és a férjem tudta azt, hogy van egy önkéntes misszionáros család, aki szólt nekem azelőtte pár nappal, hogy nincs Bibliájuk, és pénzük sincs, szükségük lenne Bibliára.
az üzletben 46 lej, és nem tudnánk szerezni román bibliákat. Én megígértem, hogy szerzek, de el voltunk foglalva a csomagokkal, és akkor ez mondom, egy pár nap alatt történt. És az a férfinek mondja a férjem, hogy valamikor rég hozott nekünk, nem adventista, pünkösdisták, de hozott nekünk rég bibliákat, és akkor mondja a férjem neki, hogy azt mondja, testvér, nincs most bibliátok? Hát azt mondja, nálunk a cégnél oda behoztak egy autóval, ott van egy csomó biblia, hívjál fel az ünnepek után, és én adok bibliát nektek. Hát pénteken szól a kaputelefon, és a Duba ott van előttünk, hozza a nagy doboz bibliát. Tehát így dolgozunk. A csomagokról meglátott minket, hogy a szegényekkel foglalkozunk, már megjött a Biblia is. Na, nem akarlak fenntartani, lássam még. Tehát összesen körülbelül 60-70 gyerek, aki havonta kapnak csomagot tőlünk, akkor körülbelül 2 hete az iskolát is felkerestem, és hogy valahogy be tudjak oda menni, hogy kapjak néhány család, Keresztúron néhány családnak a címét, hogy karoljuk fel Keresztúron is. Bementem, és 380 gyereknek adtunk csomagot ott az iskolába. Azt szeretnénk, hogy kapjak az igazgató úrtól, mert megígérte, hogy ad nekem egy listát, és akkor havonta tudok csomagot készíteni, amit haza is szeretnék vinni, én kiszállítani, hogy szóba elegyedjünk az emberekkel, és na, ezzel foglalkozom, nem tudom. Ne gondoljátok, én kicsike vagyok. Az Úr az, aki dolgozik, mi csak eszközök vagyunk. Kérlek, vetítsétek ki az Efézus 2:10-et. Ezt ajánlom a figyelmetekbe. Nem tudom, én ide valamit feljegyeztem, de nem számít. Mert az ő alkotása vagyunk, teremtetvén általa a Krisztus Jézusban jó cselekedetekre, amelyeket előre elkészített az Isten, hogy azokban járjunk. Csak nyitott szemmel járjunk, és vegyük észre azt, amit az Úr már nekünk rég előkészített. Ezt kívánom nektek teljes szívemből.